Figyelem, a videóban villogó fénynek és ordibálások vannak. Jó szórakozás. 6-1, 6-1, 6-1, 6-1. Mi történt? Mi? Mi volt ez a six-one-os? Szélökte. Most nem látom a testemet. Hallod? Ki volt az? Úristen! Ide elbújok. Nem jön be senki, be is zárom magam. És fent a kapi. De nem látom magam. Mi volt fent? Az előbb ott volt, és ott ült. Six-one megölte. És mindenki megdöbült. Úristen. Úristenem, mi van itt? Nincs senki a hátunk mögött, nincsen. Ott elfekszik valaki, te. Menjünk vissza a BT-be? Menjünk vissza! Menjünk vissza! Menjünk vissza! Menjünk vissza! Menjünk vissza! Menjünk vissza! Hol kirázott a ideg? Még nincs itt six-one, oké? Okay? Mondd nekem meg, hogy six-one, az még nincs itt. Jó, be van zárva. Nem lesz itt semmi. Nem lesz itt semmi. Jó. De miért jöttünk ki? Miért nem maradtunk ott bent, ameddig nem hallottunk el az zene, mert most körülni tudok a játékot. Come on, I want to one central shoot 4,000. A six-one? Nem iratkozok föl, kapjátok be. Itt six-one eljötték, szóval szerintem itt lesz a vége, nem? Mert le fogunk szállni. Itt végig lesz. Itt le fogunk robbanni. Oh! Miért néz így? Ez az. Jó. Ez az. Terrain, too low, terrain. Irányítsuk mi, én azt mondom. Jó, siess. Föl kell szállnunk, valamit így csinálok, te. Nem látok amúgy ti itt a repülősök hogyan? Látnak. Ebben kis leszem. Ez nem six-one. Bújjunk már el, hát Istenem. Nincs ott senki. Mondd, hogy nincs ott, várj. A six-one. De miért nem bújtunk el? Na de várjatok, kacok, mivel én vagyok az igazi Pistike szörösről, én vettem a szórakozást is, és nem hiszitek el,
az eredményt. Meg lett ugye abban 83, nem tudom mennyi, azon van abban. De ugye az a lényeg, hogy én alkottam a Pistike szörösöt, itt lássátok. És ugye ott Granny és videók vannak a csatornámon, azokkal van tele. És most nem hiszitek el, megtaláltam a VR Granny-t. A VR Granny-t. VR Granny-t, Pistike szöröse. Ezt figyeljétek. Itt vagyunk Granny-nek a csóró fájába, vagy mibe. És akkor most úgy vagyunk. Aminek örülök. Ugye lejtettük eztet, és a tucos, és eljövünk ide az államra. Megadtuk én is az hogy gyertek, menjünk most akkor. Help! Segítség! Hát mivel segítsek neked? ChatGPT, mivel segíthetek? Mindegy, ne vicceljük el, ez a Granny. Menjünk, gyertek, óvatosan nagy Granny elkapjon minket. Pistike szöröső vagyok, srácok. Az ám az eltitkolt YouTube csatornám, csak hogy nem nagyon beszéltem. Granny, do you want to play? Szia! Vagy ott van a Baldisz. A Baldiszra vagyok kíváncsi. Forward when it shouts out green light. Stop when it shouts red light. Jó, If your értem. movement is detected afterward, you will be eliminated. Let the game begin. Go